Üdvözlök benneteket, Lakos József vagyok, annak, aki esetleg még nem ismerne. És nekem már az a tiszt jutott, hogy levezessem ezt a tájékoztatót, és bemutassam nektek a következő előadónkat, akire én nagyon felnézek. Jó egy éve találkoztam vele először egy korábbi üzleti lehetőség kapcsán, és nekem nagyon sokat segített abban a lehetőségben, szaktanácsolással, illetve a jogi folyamatokban is. Nagyon jelentős sikert ért el hálózati iparág területén, létrehozott olyan csoportot, aminek a taglétszáma meghaladta 90 000 főt, és meghaladta forgalomban a 100 millió eurót. Úgyhogy fogadjátok szeretettel barátomat, Daniel Desárt. Thank you, József. Sziasztok mindenkinek! Egy kicsit tudok magyarul. Az én névem Daniel Désa, 34 éves vagyok, és én lakni Bécs. Bécsben lakom. Yeah. Now I go on with English. Most már átváltok angolra, translate for me. és Józsi fog nekem tolmácsolni. So a few words to me, more in English. I do network marketing since the last 3 years. Egy pár szót magamról, én a hálózati marketinggel foglalkozom az elmúlt 3 évben. In different companies, I built up over 100,000 partners. Különböző cégekben dolgoztam, és a csapaton taglékszáma meghaladta a 100 000 főt. Most of them was in the last 1.5 years with online marketing. A legtöbb ebből az elmúlt másfél évben történt online marketing segítségével. My turnover in my career is really big. It's now over 160 millions. Ami a karrieremet illeti és a forgalmat, amit alkottam a csapatommal, ez most már meghaladja 160 millió eurót. And with this experience, I started now my own company this year. És ezzel a tapasztalattal saját cégbe, saját vállalkozásba fogtam idén. I started the company not alone. I started it with good friends, business partners. A céget ezt nem egyedül indítottam, hanem nagyon jó barátaimmal, üzlettársaimmal. Which you can see on the slide here. Őket láthatod itt a dián. My main partner is Bernhard Würfler. A legfőbb partnerem Bernhard Würfler. He has in the company the position for the CFO. He does the management and the financial control. Az ő funkciója a cégnek a CFO, tehát a pénzügyi, a menedzsment irányítását látja el a cégnek. So in our team also Stefan Huber, he's the young guy. Aztán benne van a csapatunkban még Stefan Huber, ő a fiatalember. He's the CEO and he's our, how should I say, technical brain, yeah? Ő a vezérigazgatónk, ő gyakorlatilag a technikai agya a cégnek. He also created this new mining with the mining mix portfolio. Ő hozta létre ezt az újfajta bányászatot, a mining mix portfóliót. In the team is also Stefan Scherfer. Benne van még a csapatban Stefan Scherfer. He has the position like an investor in our team. Ő gyakorlatilag a befektető pozícióját foglalja el a csapatunkban. And we forgot the name of this gentleman. This is Sascha Haug. He's from Germany. Sascha Haug? Sascha Haug, yeah. Haug. Sascha Haug, annak a fiatalembernek a neve, ő pedig német. He helps me with headhunting in the network marketing. Headhunting meaning? He comes from the financial business for over 25 years. Headhuntingben dolgozik, a network marketing oldalon, pénzügyi területen van végzettsége, most már elég régóta. And he has really much contacts in the whole of Europe. És egész Európa szerte jó kapcsolati bázissal, kapcsolati tőkével rendelkezik. So this is the founder team. Úgyhogy ez az alapítói csapat. My position in the team is a CMO. Az én pozícióm a csapatban a CMO, tehát marketing igazgató vagyok. It's like a marketing director. Marketing director, marketing igazgató. Yeah. Okay. So this year, in May, we registered the company in Austria, Vienna. Úgyhogy idén májusban, Én májusban regisztráltuk a céget Ausztriában, Bécsben. Why Vienna? Vienna, Austria have very good laws about cryptocurrency. Miért Bécs és miért Ausztria? Azért, mert Ausztriában nagyon jók a törvények a kriptovalutákkal kapcsolatban. And I'm not the only, we have not the only mining company in Austria. There are now, I think, more than 15
different mining companies. Nem mi vagyunk az egyetlen bányászati cég Ausztriában, talán legalább van már 15 bányászati cég ezen a területen. And our business is the same business like the others, yeah. And the other companies, also the big companies from Europe, like Genesis Mining, Big Club Network, had the last 3 years no problem with financial authorities. És a mi üzletünk hasonlít az összes többihez, az olyan nagy játékosokéhoz, mint a Genesis vagy a Big Club Network, akik az elmúlt 3 évben a pénzügyi hatóságokkal nem volt nekik problémájuk. The answer because is very simple, yeah. A válasz erre nagyon egyszerű. Because not I or my company or the other companies are making the profit for the clients, only the mining machines. Mert sem én, sem a cégem gyakorlatilag nem termeli a profitot az ügyfelek számára, hanem itt a profit termelést a gépek végzik. In our terms and condition, also in the other terms and condition, is written that we're not guaranteed percentage or a mi szerződési feltételeinkben és másoknak a szerződési feltételben is azt szerepel, hogy mi nem garantálunk semmilyen fajta százalékos megtérülés profitot. And the companies are sharing the mining profits with the clients, one part for the clients and one part for the company. És a cégek megosztják a bányászatnak a nyereségét, kap belőle az ügyfél és kap belőle a cég is. So a few words from 2017 about our business. We started the sales at the 7th July. Úgyhogy néhány szó 2017-es évről, az eladásokat június 7-én indítottuk. I think we had a very good grow until now. Úgy gondolom, hogy elég jó növekedést produkáltunk egészen mostanáig. We are now 5 months on the market. We have registered over 16,000 people. 5 hónapja vagyunk a piacon, 16 000 regisztrált ügyfelünk van. In 25 different countries. 25 különböző országban. And I made already presentation in 6 different countries. És én magam 6 különböző országban tartottam már prezentációt. And as you know, we started with a pre-launch with 3 months until October 7th. És egyfajta előszervezési stádium zajlott egészen október 7-éig. Our pre-launch ended with a big kick-off in Vienna. És ez az előszervezési fázis egy nagy kick-off indítási rendezvénnyel zárult Vienában, Bécsben. In this pre-launch, we had also a small incentive for a small competition. És ezen az előszervezési fázis alatt volt nekünk egyfajta kisebb ösztönző út, egyfajta versenykírás. We was with 100 of our best networkers at the beginning of November. November elején a 100 legjobb hálózati munkatársunkkal in Dubajban for voltunk. 5 days. 5 napot töltöttünk ott. It was a very nice event. I slept very wenig. Nagyon szuperül sikerült a rendezvény. Slept only a few hours at this day, so. És csak néhány órát aludtunk ez alatt a pár nap alatt. But it was nice to be together with all the networkers from different countries. It De was like a big family. Nagyon jó érzés volt időt együtt tölteni az összes különböző hálózatépítővel, hiszen egy nagy családot alkotunk. Yeah. And at this event we started also our new promotion. És ezen a rendezvényen jelentettük be az új promóciónkat. This will go until February 11th. Amelyik február 11-ig fog tartani. And I don't know if you know, but when the promotion is finished, we will go with the best networkers to Las Vegas and Hawaii. És amikor ennek a promóciónak vége lesz, akkor a legjobb network marketingeseinkkel elmegyünk majd Las Vegasba és Hawaiiba. So why we are doing this? De miért csináljuk ezt? Because I'm a networker, yeah. I'm also part of the company, and I can feel how network is feeling and what they want. Mert én hálózatépítő vagyok, de ugye én része vagyok a cégnek is, és tudom, hogyan működik a network marketing világ, tudom, hogy milyen érzések táplálják. And in my experience of the last years, incentives was a very good motivation. És az én tapasztalatom az elmúlt pár évből az, hogy egyfajta ösztönző út az nagyon jó motiváció. But I also have to say this will be the only one promotion in 2018 for the company. De azt el kell, hogy áruljam, ez az egyetlen egy promóciónk lesz 2018-ban ennél a cégnél. So if somebody want to have a free vacation, yeah. Úgyhogy ha valaki szeretne egy ingyen nyaralást, it's not so hard to reach, yeah. You have only to work a little bit. Úgyhogy nem olyan nehéz ezt elérni, egy kicsit dolgozni kell rajta. And we have plans for 2018, yeah. Megvannak a terveink 2018-ra. Not vacations for the networkers.
we are planning other things, yeah. Nem feltétlenül nyaralásokat értek ez alatt, hanem egyéb dolgokat tervezünk a hálózati marketingeseink számára. This will be announced in 2018. De erre ezt majd 2018-ban fogjuk kihirdetni. So one interesting thing I have also, as you know, we have the mining farm in China and in Tibet. Ahogy tudjátok, van még egy érdekes dolog, ugye van nekünk egy bányászati farmunk Kínában, és van egy Tibetben. And I have a lot of requests that people want to see our mining farm. És rengetegen ember kéri azt, hogy szeretné látni ezt a bányászati farmot. And you know, we live in Europe, Austria, Hungary, Romania, and our farm is very far away. És ahogy tudjátok, mi itt élünk Ausztriában, Romániában, Magyarországon, és ugye a bányászati farmok azok elég messze vannak innen. So we cannot go with everybody. Úgyhogy mindenkivel nem tudunk elmenni. But I give the opportunity to the country leaders, how do you say? To the best network of the country to join with us to the farm. De az országok legjobb hálózatos vezetőinek megadom a lehetőséget, hogy erre az útra kiutazzanak velünk. So, and I think some guys from Romania are here, yeah? Úgy gondolom, van akik Romániából jöttek. Romania is a very fresh country. Románia nagyon friss ország. In our network, yeah? A hálózatunkat tekintve. And we are searching for a leader. Úgyhogy mi vezetőt keresünk. Romania, yeah? Aki Romániában dolgozik. So, the leader from Romania should have a free time at January 16, 17, 18, yeah? Január 16, 17, 18-án a romániai vezetőnk szenteljen egy kis szabadidőt. Because with this leader we will fly to the mining farm. Mert ezzel a vezetővel mi el fogunk menni a bányászati farmra. Also with the other leader from other countries. És más vezetőkkel is a másik országokból. Our biggest countries in the network are now Germany. A legnagyobb országok, legalábbis ami a hálózatunkat illeti, Németország, Austria, Switzerland, Ausztria, Svájc, Franciaország, Hollandia. And also in Asia we started in Thailand already really good. És aztán Ázsia is most már jön, ugye Thailandban egész jól elindultunk, Tájföldön. Hungary is at the beginning. We have about 2,500 people in Hungary. Magyarország a kezdetén jár, körülbelül 2500 regisztrált partnerünk van ebből az országból. And in January we have the opportunity for overall 30 to 35 people we will go there. Úgyhogy januárban a terv az, hogy körülbelül 30-35 emberrel fogunk elutazni a bányászati farmra. You mean 30-35 people will fly to the mining farms? Will fly to the mining Igen. farm. Tehát 30-35 ember fog a cég januárban kivinni a bányászati farmra. So, to my company, mining, does everybody know what is mining? Ami pedig a cégemet illeti, mi bányászattal foglalkozunk, tudja valaki, tehát mindenki tudja, hogy miről szól ez a dolog? Okay, I start easy. Does everybody know what is Bitcoin? Pillanat, kezdjük az elején. Mindenki tudja, mi ez a Bitcoin? Yeah? Who have Bitcoin? Kinek van Bitcoinja? Bitcoin, no Bitcoin. Yeah. Okay. And does everybody know how Bitcoin is created? És tudja valaki, hogy hogyan hozzák létre a Bitcoint, hogyan teremtődik? No. It's not a computer solving mathematical problems. Alapján egy komputer és szoft teremti. Egy matematikai formula alapján fut egy rendszer, ami teremti. Algoritmus alapján, ami teremti. Based on a mathematical algorithm, a computer is running and then a Bitcoin is created. So everybody who has a computer, yeah, is possible to mine Bitcoin. Bárkinek, akinek van a számítógépe, megvan a lehetőség a kezében, hogy bányásszon Bitcoint. But when you mine with your own computer at home, yeah, it's not rentable because there is so much hash power, computer power all over the world in the system, yeah, that you get maybe 1 or 2 cents per month with your own computer. Az a helyzet, hogyha otthonról bányászol, az nem annyira kifizetődő, mert akkor olyan sok hash power dolgozik most már a hálózatban, hogy talán 1 vagy 2 centet tudnál kitermelni egy hónapban. So we as a company, we buy in easy words special computer, they are called miner. Úgyhogy mi, mint cég, megvesszük ezeket a speciális számítógépeket, úgy hívjuk ezeket, hogy bányászok.
And this computer have only one work. Yeah, they are running 24 hours, 365 days a year, only to solving this algorithm. És ezeknek a számítógépnek csak egy feladata van, a nap 24 órájában, az év 365 napján matematikai algoritmusokat oldjanak meg. How this exactly works, yeah, I have my friend Stefan here, yeah. Hogy ez hogyan működik, erről majd bővebben a Stefántól fogunk hallani, barátomtól. He is a mining expert in Vienna, Austria, and he will explain you in very easy words how this Works. works. A Stefán gyakorlatilag nagyon ért ehhez a bányászati történethez, és ő ugye Ausztriából jött, ő el fogja magyarázni könnyen érthetően, hogy ez hogyan működik. Okay, Stefan. So, hello everybody, and thank you for the opportunity to speak here in front of you. Úgyhogy üdvözlök mindenkit, és köszönöm a lehetőséget, hogy mindnyájatok előtt beszélhetek. At first, I want to apologize for the scratches in my face. I was mountain biking yesterday, and it's not so good in snow. Úgyhogy először is elnézést szeretnék kérni, van karcolás az arcomon. Az a helyzet, hogy bicikliztem tegnap, és nem egy móka hóban biciklizni. Okay, a few words to myself. I'm 23 years old and since 2013 in network marketing. Néhány szót magamról, én 23 éves vagyok, és 2013 óta dolgozom a network marketingben. And since then, before I made a technical school in Austria. Előtte egy technikai műszaki iskolát végeztem. And I like the technique of the computers, and so I'm interested in cryptocurrencies since a few years. Szerettem a számítógépek világát, a kriptovalutákat, már jó pár éve figyelem. So as you see here, I like cars, holidays, meeting with friends, and of course cryptocurrencies. És láthatjátok, hogy a hobbim a kocsik, a nyaralás, lazulás a haverokkal és a kriptovaluták. So I want to explain every one of you what are cryptocurrencies in general. Mindannyiatoknak szeretném elmagyarázni, hogy általánosságban véve mi is a kriptovaluta. So cryptocurrencies are like the usual currencies, euro, dollar or yen. A kriptovaluták hasonlítanak a hagyományos valutákhoz, but they are not processed by a central bank or in Hungary the MNB. Azzal a különbséggel, hogy nem egy központi bank felügyelete alatt, irányítás alatt állnak, mint Magyarországon az MNB. They are controlled by the whole network of the users who use this currency. Hanem ugye a felhasználók teljes hálózat által irányítottak, akik használják ezt a valutát. So the transactions made by Bitcoin is only between the users. There is no central bank. Úgyhogy a tranzakciók ugye közvetlenül a felhasználók között zajlanak le, nincsen központi bank irányítás felügyelet. So how do cryptocurrencies work in the detail? Részletesen hogyan is működnek a kriptovaluták? Here you can see A wants to send B bitcoins. Úgy láthatjátok, hogy egy A akar a B-nek bitcoint küldeni. The transaction contains a unique code. A tranzakció magába foglal egy egyedülálló kódot. And this code is checked by the miners. És ezt a kódot ugye a minerek, a gépek leellenőrzik. So if my wallet is real, if I have this Bitcoin really, and if the megnézik, hogy az én tárcám az valós-e, tényleg nálam van-e a bitcoin. And then the transaction is stored in the blockchain, and B gets the Bitcoin. Úgyhogy aztán a tranzakció eltárolódik a blokkláncba, és B megkapja ezt a bitcoint. So you can imagine the miners are in general the bank, and they are all over the world. Úgyhogy a minerek, ezek a bányászgépek gyakorlatilag ellátják a banknak a funkcióját, és a világszerte jelen vannak. So and in the blockchain, every transaction is stored. So it's impossible to hack the blockchain. Mivel a blokkláncban minden tranzakció eltárolódik, ezért lehetetlen azt feltörni. It's like a digital cash book. Ez olyan, mint egy digitális pénztárkönyv. So where can I pay already with cryptocurrencies, or when will it be possible soon? Tehát hol fogok most kriptovalutával fizetni, és hol és mikor lesz ez elérhető közeljövőben? The red areas are where I can pay actually with cryptocurrencies. A vörös területek azok a területek, ahol jelenleg kriptovalutával lehet fizetni. So it's a technique which enters the whole world market. Ez egy olyan technológia, ami az egész világpiacot betör, az egész világpiacra betör.
So this is a screenshot of the 27th of October. Ez a képernyő felvétel október 27-én készült. And please remember Bitcoin with at least $6,000 and Ethereum with $300. Itt azt láthatjuk, hogy a Bitcoin ára $6,000 körül mozgott, az Ethereum pedig $300 körül. And this is a screenshot from yesterday. Ez pedig tegnap készült. Bitcoin $19,000, Ethereum $700. A Bitcoin az $19,000, az Ethereum $200. In less than 2 months. Ez kevesebb, mint 2 hónap alatt. So you see, a lot of people join the cryptocurrency market, join the technique of the blockchain, and that's why the charts are rising Ez so azért fast. történt, mert sokan érdeklődnek a kriptovaluta világa miatt, sokan mutatnak érdeklődést, sokan kapcsolódtak ehhez a technológiához, és ezért emelkedtek az árak. So now our part, how to mine cryptocurrencies. És jöjjön a mi oldalunk, a mi részünk, hogy hogyan lehet ezeket a kriptovalutákat bányászni. As you said, it is there are two different kind of minings. Two different Kinds. Two different kinds of miners. Mining. Mining, aha. Mining. Oké, ami a bányászatot illeti, két különböző típusú bányászatot különböztetünk meg. The first is running an algorithm and calculate new bitcoins. Az egyik típus ugye algoritmusokat futtat, és új bitcoinokat teremt. But this is only possible with Bitcoin. De ez csak a Bitcoin esetében működik. And the second, the really big part of the mining, És a bányászat másik része, ami tényleg egy hatalmas rész, igazán nagy rész, is checking transactions being made in every cryptocurrency. Az pedig azt jelenti, hogy minden kriptovaluta esetében a létrejött tranzakciót leellenőrzik. So if I send now a Bitcoin to Yoshi, I pay a transaction fee. Úgyhogy ha én Bitcoint küldök a Józsinak, akkor én egy tranzakciós díjat fizetek. So you can imagine in one day all the transaction fee is in one pool. Úgyhogy el tudjátok képzelni, mondjuk egy nap összegyűlik az összes tranzakciós díj egyfajta poolban. And then the more miners you have, the more mining power, the more you get from this transaction fee. És ugye minél több a miner, minél több a bányászati erőforrás, annál nagyobb részben tudsz részesülni ebből a tranzakciós díjból. So the rentability of the mining depends on the chart and on how much transactions are made in this currency every day. Tehát a bányászatnak a kifizetődősége két dologtól függ. It depends on the chart. The price, yeah. Az első függ ugye az ártól, and the second? How much transaction. És a másik pedig, hogy mennyi az a tranzakció mennyiség, amíg lezajlott. So the more transaction being made, the more valuable is the cryptocurrency. Úgyhogy minél több a tranzakció, annál értékesebb a kriptovaluta. Good. Yeah, you have this on this slide explained. Itt van, ugye el is magyarázza ez a dia, hogy hogyan lehet kriptovalutát bányászni. And this year I started mining at home. Idén én elkezdtem otthon bányászni. And this is at the house from my parents. Ez a szüleim házában van ez a dolog. And these things are the miners. És ezeket a dolgokat hívjuk minereknek, bányászoknak, bányászati gépeknek. And they were standing here in the bureau for 2 days. És az irodában 2 napig álltak. Because then my mother called me. Mert aztán az anyám fölhívott. The miners have to leave, they are so loud and they heat up the whole house. Azt mondta nekem, figyelj, vidd innen ezeket a minereket, mert akkora hőt termelnek, hogy az egész házat befűtik. So, the solution? Úgyhogy a megoldás, in the garage, I built my own room. Egy saját külön részt építettem a garázsban. With air filtering. Légszűrőkkel. And air conditioning. Légkondicionálóval. And with the heat of the miners, we heat the house in the winter. So. És a minerek által kiadott hővel télen fűtjük a lakást, a házat. So until today we have no costs for heating. Úgyhogy egészen máig nincsen fűtésköltségünk. And these are only 10 miners. És ez csak 10 miner, 10 bányászati gép. So you can imagine if you have a big hole
of miners with a few thousand miners in there, you can imagine how loud and how hot it is in El there. tudod képzelni, hogy tele van egy csarnok ilyen minerekkel, akkor mennyire hangosak lehetnek ezek, és mekkora hőt termelhetnek. So what are the problems of the classic or the private mining? Úgyhogy mik a problémák egyébként magával a klasszikus, illetve privát vagy magánbányászattal? Usually you choose one cryptocurrency and you mine this currency. Általában az a helyzet, hogy valaki kiválaszt egy adott kriptovalutát, és azt bányássza. So you're not flexible. És ez nem rugalmas. You have expensive hardware costs. Drága a hardware. In the private market, the prices of the hardware are about 20 to 50% higher than when you buy big amount of miners. És ugye magában a kiskereskedelmi területeken, ugye ezeknek a minereknek a költsége akár 25 vagy 50%-kal is magasabb, mint hogyha nagy mennyiségben vásárolod őket. After the time, the rentability sinks because of the difficulty rises up. És ugye idővel az eredményesség, a kifizetődés is csökken, mert a bányászati nehézség növekszik. The difficulty shows how much mining power is in the whole network of this currency. És a bányászati nehézség arról árulkodik, hogy mennyi bányászati erőforrás dolgozik a kriptovalutának ezen a területén. So, as I said, the whole transaction fee comes like in a pool, and then you get, depending on your mining power, the transaction fee. És ugye említettem, hogy az összes tranzakciós díj egyfajta poolban összegződik, és a te bányászati erőforrás vagy kapacitásod alapján tudsz ezekből a díjakból részesedni. So when more mining power comes in one currency, you get less profits. Úgyhogy minél több bányászati erőforrás koncentrálódik egy kriptovalutánál, annál kevesebb a profit. The second thing is, I think the third thing is the power costs. They are very expensive. És nagyon drága az áram, az Európában nagyon drága. The miners I showed you run for 4 months now, and we have over €1,000 power costs. Ezek a minerek ugye most már kb. 4 hónapja működnek, és az áramköltség az meghaladja az 1000 eurót. And as I said, the hardware is noisy and it heats up the whole place where they. És ahogy említettem, maga a hardware nagyon hangos, és az egész házat felmelegíti. So this is the difficulty chart of Ethereum. A következő slide az pedig az Ethereumnak a bányászati nehézségét mutatja. And you see here when you mine here on the 30th of July. Itt láthatjátok, hogy július 30-án, hogy akkor bányáztál, 2 months later, in September, you only get nearly 1/10 a part of it. Oké. Az a lényeg, hogy ha összehasonlítjátok a kezdeti július 30-ai állapotot a szeptember 2-ai állapottal, ez majdnem ugye 2 hónap, kb. 2 hónap, akkor gyakorlatilag majdnem, hogy 1/10-ére esett vissza. Because the difficulty rises up so fast. Mert olyan gyorsan növekedett a bányászati nehézség. So what stands now for the mining at INVIA? De mit is jelent maga a bányászat itt az Inviánál? We provide the newest and the most efficient hardware. A legújabb és a leghatékonyabb bányászati hardware biztosítjuk. We have an active managed mining which is unique in the market. Egy aktív bányászat kezeléssel rendelkezünk, ami egyedülálló ezen a piacon. We have, because of the active managed mining, the best mining results. És mivel aktív bányászat kezeléssel foglalkozunk, ezért a bányászati eredményeink a legjobbak. We have full transparency of the company and we have 36 months guaranteed mining. A cég teljesen átlátható, teljes transzparenciával bír, és a bányászati ideje 36 hónap. So how does the active managed mining works? Úgyhogy hogy is működik ez az aktív bányászatkezelés? We have a software in our company which continuously scans the mining market. A cégnél van egy szoftver, ami folyamatosan szkenneli, figyeli a kriptovaluta, a bányászati piacot. And if the software detects, okay, the difficulty is rising up and another coin is more profitable, és figyeli, és azt nézi, hogy ha a bányászati nehézség emelkedik, és azt látja, hogy egy másik érme profitábilisabb, the company switches to the more profitable coin and gets higher results for the customers. Úgyhogy a szoftver átvált a profitábilisabb érmére, és nagyobb eredményt produkál az ügyfelek számára.
So these are the algorithms we can mine with our software. Ezek az algoritmusok azok, amiket mi a szoftverünkkel bányászni tudunk. You know, in the mining, an algorithm is like a computer software, like you have Mac or Windows or Linux computers. És ugye, ami a bányászatot illeti, say again please this sentence. In mining, the algorithm is like... It's like different computers, so you have a Mac, you have Windows. Oké, ami a bányászatot illeti, az algoritmusok különbözősége olyan, mint amikor a számítógépben teszel különbséget, hogy ez egy Mac gép, ez egy Windows alapú gép. So you have three different kinds of algorithms. Úgyhogy három különböző fajta algoritmusról beszélünk. And all these three algorithms need different mining equipment. És mind a három algoritmus eltérő, mind a háromnak eltérő a hardware igénye. Különböző hardware kell hozzá. And INVIA has every type of these three hardware miners. És az INVIA-nál mind a három típus megvan. So what happens now if you purchase a product at INVIA WORLD? Mi történik akkor, hogyha veszel egy terméket az INVIA WORLD-nél? INVIA buys the mining hardware. Az INVIA megveszi, ugye, megvásárolja a bányászati hardware-t. And it takes a maximum of 30 days until the mining starts. A bányászat indulásához maximum 30 nap kell. INVIA sets up the software. A szoftvert beállítja a cég. Then the mining starts. Aztán elindul a bányászat. And every day you get the mining results on your account at INVIA. És minden nap a bányászati eredményeket megkapod a fiókodban az INVIA-tól. So let's take a look at the mining results the last days. Nézzük meg, hogyan alakultak a bányászati eredmények az elmúlt időszakban. This is now from the 600 euro package. Ez a 600 eurós csomag. And the mining calculator says it should give 0.0000108 Bitcoin. Ez a bányászati kalkulátor azt mondja, hogy ilyen eredményt kéne produkálni, 0,0001082 Bitcoin. And INVIA, because of the active managed mining portfolio, we can pay out 0.001918. És mivel az INVIA-nál egy aktív bányászatkezelési portfólió zajlik, ezért ezeket az eredményeket tudjuk mi produkálni. 0,0001918. So it's at the moment 50 to 80% higher than the mining calculator says. Úgyhogy jelen pillanatban ez how much percent higher? 50 to 80 at the moment. At the moment. Úgyhogy jelen pillanatban ez 50-80%-ig magasabb, mint amit a kalkulátorból látunk számokat. And this in the first row, this is the passive hash payout. It is something nice you get when you do network marketing with the company. Ami pedig ezt az első sort illeti, ez egy olyan szép dolog, ami akkor jön be a képbe, amikor hálózati marketinggel is elkezd el foglalkozni. This is a weekly payout. Ez egy passzív hash payout, és ez egy heti kifizetés. So, as I told you, I am in network marketing since 3 years, and I've seen a lot of companies come and go. És ahogy említettem, én a hálózati marketingben 3 éve dolgozom, és sok céget láttam jönni-menni. And I know this company very well because Daniel is my best friend. És ezt a céget nagyon jól ismerem, mert a Daniel a legjobb barátom. But I can imagine you want to see that INVIA is real and has their own mining farms. De el tudom képzelni azt, hogy ti szeretnétek látni, hogy az INVIA tényleg valós, és tényleg vannak saját bányászati farmjai. So that's why I want to show you now a video of our biggest mining farm in Mongolia, which we will visit in January. Igen. Úgyhogy most megjön egy videó arról a bányászati farmról, amivel mi rendelkezünk innen Mongóliában, belső Mongóliában, és ezt a farmot fogjuk meglátogatni a januárban. The diameter of this fan is 3 meters. Egy ilyen ventilátor átmérő 2 méter.
you can get a view how big this is. És hogy egyfajta érzetet ad el arról, hogy ez mekkora is valójában. So here you can see the miners. Itt vannak a minerek. And these are not like 10 pieces which I have at home. These are many, many more, you see. Ez nem olyan, mint nálam, hogy ott van 10 darab, hanem ez sokkal több. So when you stand here in such a hole, you can't talk to each other. It's so loud like in a discotheque. Ha oda állsz mellé, akkor egymással nem tudsz, másik ember nem tudsz beszélni, mert annyira hangos, mint hogyha diszkóban lennél. So now you got a quick overview of the mining hall we will visit in January. Úgyhogy most kaptatok egy ilyen rövid áttekintést arról a bányászati farmról, amit januárban fogunk meglátogatni. And maybe now you want to know what do it costs me to start at INVIA. És most lehet, hogy felmerül bennetek a kérdés, hogy mennyibe kerül ez nekem, hogyha én el szeretnék kezdeni bányászni az INVIA-nál. And the good news is you can start at INVIA with 100 euros. És a jó hír az, hogy az INVIA-nál elkezdhetsz bányászni 100 euróval. And you see this is indicating the mining power. Itt láthatjátok, hogy ezek a számok a bányászati erőt, kapacitást szemléltetik. And at the 100 euro package we don't decrease the mining power a lot. És arányosan, hogyha megnézed a 100 eurós csomag, nem csökkentettük sokkal a bányászati erőforrást. So with just 100 euro you can be part of this big company. Az a lényeg, hogy 100 euróval részes lehetsz ennek a nagy cégnek. So now how does the pay in and the payout work? Hogyan működik a be- és a kifizetés? You can pay in via bank transfer, Banki utalással tudsz befizetni, ADV cash, aztán ADV cash-sel, and which is unique in the market too with Bitcoin, és aztán ami még egyedülálló a piacon az, hogy be tudsz fizetni bitcoinnal, and 50 different other cryptocurrencies. és 50 különböző kriptovalutával. The mining results you can pay out in Bitcoin, Aztán hogyan történik a kifizetés? A bányászati eredmények kifizetése működhet bitcoinnal, and the commissions you earn via bank transfer, ADV cash or Bitcoin. és az a jutalékok, amiket megkeresel, azokat kifizethetnek neked banki utalással, ADV cash-sel vagy bitcoinnal. So I hope I gave you a quick overview over the mining and how it works, and Remélem, hogy egy áttekintést tudtam nektek biztosítani arról, hogyan működik a bányászat, we will continue after a short break. és a szünet után pedig folytatjuk.